Sziasztok! Életem legőrültebb ötlete. Nulláról akarok összerakni egy számítógépet, és mindazt úgy, hogy 3 héttel ezelőtt még azt se tudtam, hogy eszik-e vagy isszák. Mi az? Tároló? Tároló? Hát nem. Tároló, igen. Ha nem ez az optimizmusnak a tetőfoka, akkor én nem tudom, hogy mi az. Ez a másik két gomb, azt se tudom mi az itt. Remélem, hogy velem maradtok és szurkoljatok, hogy működjön ez a számítógép, mert ha nem, akkor ebből nagyon drága szobanövény lesz. Itt van minden, amit vásároltam. És kíváncsi vagyok, hogy össze fog jönni, vagy nem, úgy izgulok, hogy ezt teljesen hiszed. Álljak is neki, hogy mutassam be, hogy milyen repülőgépet is vettem, mert ezt nem tudom én nevezni számítógépnek. Kezdem is az alaplappal. Egy Z790-es Gaming Plus Wi-Fi. Tehát itt lesz az alaplap. Az alaplaphoz csináltam egy kicsi hülyeséget. Vettem 32 GB-ot, ami egy Intel Core i5-össel fog menni. Ezt később elmondom, hogy mi az. De Intel Core, és én vettem AMD-s RAM-ot. Elméletileg nem csináltam épp olyan nagy hülyeséget, mert Intel XMP-vel is működik, szóval nem csak AMD-vel, hanem elméletileg a processzor fel fogja ismerni, és remélhetőleg jól fog működni, de ezt majd megtudjuk a végén. Akkor, ha már rátettem a kezem a processzorra, itt van egy i5-ös, 14-es generációs, 14600K-s processzor. A K-s az azt jelenti, hogy lehet boostolni, tehát overclock, és van beépített videokártya, ami nekem fontos a videóvágáshoz. Mindezek mellett 101, vagy talán még több videót miután megnéztem, nagyjából mindenütt mondták, hogy ez a cuccit, ez lecseréli a processzor foglalatot, ami jön az alaplappal, és elméletileg sokkal jobban fogja tehát a processzort. Elméletileg hűvösebb lesz, biztonságosabb, nem hajlik meg mit tudom én, ott, amit én olvastam. Jó, megyünk tovább. Vettem egy power supply, fenes tudja, hogy mondják magyarul, egy tápegységet. Na igen, vettem egy tápegységet, RM1000S, szóval nem az XS, nem az a hű, de mit tudom én, milyen pro dolog, hanem az S, de Gold pluszos, és itt azt írja, hogy Platinum, szóval elméletileg nagyon jó, tehát ATX 3.1-es, egy kicsit túl sok ahhoz, amit én össze fogok itt tenni, de azt mondtam, hogy inkább legyen több, mint kevesebb, mert majd ki tudja, talán veszek egy i9-est, vagy veszek egy 5090-es videokártyát, na jó, azt azért már nem, mert nagyon drága. De megyünk tovább. A processzorhoz fog jönni egy Liqmax 4 360-as IO cooler, tehát ez a likvides cooler, az Enermax-tól. Mielőtt leszólnátok, tudom, hogy nem a legjobb, de azt képzeljétek el, hogy én vasárnap adtam a rendelést, mert akkor még nem voltam benne biztos, hogy legyen, ne legyen, mi legyen. Lényeg az, hogy adtam a rendelést, és mire meggondoltam magam, tehát hétfőre megnéztem egy pár másik videóklippet, és rájöttem, hogy ez nem annyira jó. Hétfőn reggel 10-kor már ott volt a Lockerbe, az Easyboxnál. Nem volt mit csinálják, átvettem, remélem, hogy jó. Tehát amihez kell nekem, tökéletesen fog működni. Videokártya, hogyha arról akarunk beszélni, egy ATI Radeon Sapphire, egy 7600 XT-s, ami 8 gigás, tudom, nem a legjobb, főleg nekem, ez elméletileg a jövőben le lesz majd cserélve, mert ugye videóvágáshoz kellenek a Tensor Core és CUDA Core és úgy tovább, ugye az AI, amiben mindenhová bejött az AI, tehát most még a DaVinci-be is, amivel én dolgozok. De most per pillanat így is úgy is ez megteszi, akkor ami hátra maradt, ez a régi SSD, szóval egy Samsung 850-es Evo 250 gigás. Ezt azért mutatom be, mert erre másoltam le minden egyes információt, minden adatot, ami volt a számítógépen, mármint a régi számítógépen, és na, ugye azért, hogy ne vesszen el. Tehát ez lesz egy másodlagos, de amivel fogok dolgozni, az egy Silicon Power M2-es NVMe mi az? Tároló? Tároló? Hát nem? Tároló, igen. Ez egy 1 terrás
3-as generációs, tehát nem az a hű, de mit tudom én milyen gyors, nem fog úgy repülni, de, tehát lássátok rendesen, itt van, így néz ez ki, 1 terabájtos. Jó, ami lesz még a számítógépbe, nagyon sok periferikus cucc lesz, tehát szükségem volt egy ilyen PCI Express kártyára. Azt mondja, hogy USB 3.2-es van 2 darab, és az USB-C. Tehát a másik számítógépemen nem volt USB-C, és nagyon kellett, de most már ez van. Ezen lesz USB-C, csak ugye akkoriban még nem volt. De hogyha már itt tartok, akkor mutassam be a házat is. Ez egy 2 szobás oltári bazinagy ház. Hú, ez azt mondja, hogy a Pro Gaming-től van, és úgy hívják, hogy hívják? Pro Gaming Banshee. Tehát két szobás ház, ide fog jönni majd a táp egység, és akvárium kinézetelő, tudom, nem lesz a legjobb a hűtés benne, de nem is olyan rossz. Tehát van itt ez a 45 fokos hajlása neki, ami elméletileg egy kicsit fogja segíteni a coolereket, tehát a coolereket, hogy jobban menjen a levegő benne. 7 darab coolerrel jött, tehát van 3 lent, 3 ott, és van egy hátul, fent pedig lesz az AIO cooler, tehát ugye a processzornak a hűtése. Hátul van egy hub, ugye ezek a coolerek ARGB-sek, és fent, nem tudom, hogy mennyire fog ez látszani ismét, azt mondja, hogy a kibekapcsoló gomb, van egy USB-C, egy USB 3.2-s, egy USB 2.0-ás, itt pedig mikrofon vagy fülhallgató, most attól függ, hogy mi kell, és itt ez a másik 2 gomb, azt sem tudom mi az, itt azt hiszem, hogy a ledeket, hogy váltogasd, és az újraindító gomb. Na, ezekkel fogok én dolgozni, a többit is fogom mutatni, hogy teszem össze a számítógépet, hogy fogom összerakni, de a kamera lefele lesz irányítva, és majd csak a hangomat fogjátok hallani. Szóval remélem, hogy velem maradtok, és szurkoljatok, hogy működjön ez a számítógép, mert ha nem, akkor ebből nagyon drága szobanövény lesz. Well, I saddled up my shoes, headed out at dawn. Yeah, I saddled up my shoes, headed out at dawn. Ain't no place gonna hold me when the road keeps rolling on. Woo. Yeah. Left my baby crying, said she can't live that way. Left my baby crying, said she can't live. Hát persze, erről nem szólt senki, hogy ez így kieshet és nehéz visszatenni. De a piros körmök árulkodnak, hogy ott a párom is segített és visszatettük. Said she can't live that way. Left my baby crying, said she can't live that way. Na és hogyha idáig elértetek, akkor meg fogjátok nézni azt, hogy mennyire nem értek hozzá, nem tudom, hogy így jön az aram, vagy fordítva jön az aram. Próbálgatom, nézegetem, ja és nem is, ez a legnagyobb hiba. A legnagyobb hiba az ott van, hogy mindjárt az asztalon el fogja mondani, hogy egyik felől én kinyitottam azokat a nyavajákat, de a másik felén nem. Figyeljetek csak egy kicsit. Nem megy és nem megy. És vajon miért nem megy? Szerencse, hogy az embernek van egy párja, igaz? Nézzétek csak. Mindjárt mutasd az asztalon, hogy mit kell csinálnom. Ne.
Hát sikerült. Mekkora nagy szerencse, hogy ott a párom. És a másik dolog, amiről nem beszélt nekem senki, hogy milyen erősen kell azt a ramot oda nyomni. Tehát szó szerint féltem ennél jobban megnyomni, és nem akart az a klik, az nem akart oda kerülni. Ezt egy kicsit leültem, egy kicsit azt hiszem, hogy imádkoztam, vagy mit csináltam én ott, és majd összeszedtem az összes bátorságom, és végül ott a klik. It just comes and drifts away. Yeah. Woo. Saw the sun in the distance look like a burning coin. Saw the sun in the distance look like a burning coin. Lord, I don't need no preacher, just that dust road to join. Woo! Woo! Bow. Now I'm rolling through the valley, wind hums through my head. Yeah, I'm rolling through the valley, wind hums through my head. You can tell my woman I'm gone and I ain't coming back. Woo! Woo! Well, I saddled up my shoes, headed out at dawn. Yeah, I saddled up my shoes, headed out at dawn. Ain't no place gonna hold me when the road keeps rolling on. Woo! Yeah. Left my baby crying, said she can't live that way. Left my baby crying, said she can't live that way. Told her love ain't chained down, it just comes and drifts away. Yeah. Woo. Saw the sun in the distance look like a burning coin. Saw the sun in the distance look like a burning coin. Lord, I don't need no preacher, just that dust road to join. Woo! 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 Woo!
Now I'm rolling through the valley, wind hums through my head. Yeah, I'm rolling through the valley, wind hums through my head. You can tell my woman I'm gone and I ain't coming back. Woo! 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 DJ musica. Esta, ¿no? Ah, esta. Pues esta pentru ce? Köszönöm, nem kell tapsolni, itt még mindig nincs vége. Oké, a kúlerek beindultak és szépen világítnak, pörögnek, de még nem látszik semmi a monitoron. Ez itt az egyik legérdekesebb része, hogy várod, hogy lám lesz valami, vagy nem lesz semmi. És itt van az első jel, valami írás ott van, ott valamiket ír, azt mondja a számítógép, hogy valami dolgozik, de semmi, sőt, kikapcsolt még minden. Ó, újraindult, na várjunk csak még egy kicsit. Ott van írja, hogy 3,5 GHz, és közben megnéztem, ott van, megjelenik a RAM, és megjelenik minden. Szóval működik, megcsináltam. Egyedül, vagyis nem egyedül, ott volt a párom, de megcsináltuk! És amiután feltettem az operációs rendszert, és mindent beállítottam, látható, hogy az RGB-k is működnek, és hát a hőmérsékletek azok egy picit nagyobbak, de azért, mert a számítógép volt használva, mert alapszinten körülbelül 30-32 fok között vannak a hőmérsékletek. Szóval, yes! Működik, megcsináltam! Szóval, köszönöm szépen, hogy végignézted a videót, és dobj egy lájkot, iratkozz fel, és látjuk egymást a következő videóban. Bye bye!